Jó napot kívánok! Nézzük meg, hogy egy WordPress honlapon hogyan lehet beállítani a Google kereső találati oldalai megjelenő szövegeket. Ugye a Google találati oldala az így néz ki, ez bizonyára sokan látták már, mikor keres az ember egy szót, akkor kilistázza a találatokat. Egy találat három részből áll. Ez a kék nagyobb betűs rész az oldal címe, ez a zöld betű itt az URL, és itt ez a szürke betű a honlapnak a leírása, de mind a szürke, mind a kék részt a Google megválaszthatja, hogy mit mutat meg, viszont nagyon sokszor azt fogja megmutatni, amit mi közlünk vele. Hogyan lehet WordPress-ben ezt közölni? Mondjuk egy oldalszerkesztés közben, de legörgetünk a Yoast SEO dobozba, és elkezdjük begépelni a címet. Ugye a címbe is, meg a szövegbe is olyan szavakat, olyan mondatokat érdemes beleírni, amire keresnek az emberek, meg aminek az lesz a következménye, hogy rákattintanak a honlapunkra. Tehát például azt lehet ide írni, hogy mondjuk gyönyörű és friss virágok, jó áron, Dmitri virágboltjában. És akkor itt lehet látni, ugye, hogyha még tovább gépelünk, akkor ott előbb-utóbb elfogy a hely. És a Google nem fog így két sorba törni, hanem pont-pont-ponttal fejezi be a sort. Hát, ha itt találunk is egy példát, igen, például itt van rá egy példa, ha túl hosszú ez a sor, akkor egy pont-pont-ponttal fejezi be a Google. Tehát olyan hosszút érdemes írni, ami kitölti az egész sort, de még nem lóg ki belőle. Mondjuk ide lehet írni, hogy Budapesten. És akkor körülbelül már kitöltöttük a részét, mert amíg egyszer mondjuk odaírnánk, hogy Budapesten, akkor az már átmenne a másik sorba, tehát akkor ez nem jelenne meg magyarul. Jó, hát ugye az URL-t azt nem nagyon lehet változtatni, illetve változtatni lehet, csak általában az fix, azt nem érdemes megváltoztatni. És most jön ez a szürke szöveg, itt ugye ez egy kis háromszög mutatja is, hogy hol járunk. És akkor ide be lehet írni egy másik szöveget. Ja, ezt fogják először a honlap látogatói látni, amikor rákeresnek a honlapra. Tehát nem a honlapot látják, hanem ugye ezt a találati oldalt, és ami ide van írva, esetleg az alapján fognak majd rákattintani. Tehát akkor ezt a részt is kitölthetjük itt. Én most egyszerűség kedvéért ugyanazt a szöveget fogom beírni. Kétszer. Esetleg háromszor is. Hoppá, itt már túlmentünk a vonalon. Be is pirosítja rögtön. Tehát ennyi szöveg fér ki, ami valójában meg is tud jelenni a Google kereső oldalain. És hát ilyen egyszerű volt. Érdemes odafigyelni arra, hogy ebben a kék és szürke szövegben érdemes összefoglalni szinte az egész oldalt, a honlapnak ez az egész oldalát ebben a két kis rövid szövegben. Hát minden jót kívánok, viszonthallásra!